Ez itt az én világom, amit darabokra téptek. A szívem szakad szét, de még mindig remélek. A lány, akit szeret, nem figyel rá, de én mégis itt vagyok, mindenem adni. Minden nap arra kellek, hogy a telefonom nézem. Írd de valamit, de csak csend van a képben. Egy kibaszott szív, ennyi a váll, mint az érzéseim neki. Semmit se látnak, receptet írok, hogy jobban legyen. Fokhagyma méz, mindenem bele, hogy éreted, de csak megnézi. Nem mond semmit, ez a fájdalom belül kurvára megöl, semmi se segít. Miért van ez így? Miért nem válaszol? Miért érzem azt, hogy a csendje darabokra pont? Mindent odaadok, a lelkem, a szívem, de ő csak nézi és nem érti, hogy mi van itt bennem. Basszus, ez nem élet, hogy így kell szeretnem, mint ha egyedül küzdenék, ő meg csak nevetne. Túl sokat akarok, túl érzelmes vagyok, de bazd meg, ez vagyok én, és nem változhatok. Egy dal szól bennem, amit neki írtam, egy szerelmes lev, de ő nem hallja a ritmus. Mondd, mit tegyek, hogy végre megrázd, mondd, hogy hagyjalak szabadon, szállhass, de nem tudok elengedni, nem bírom feladni. A szívem láncra vet, és ő az egyetlen kulcs, ha előfordul, az olyan, mint a halál, de az is a pokol, hogy itt van, és mégsem figyel rám. Minden szó, amit írok, a lelkem tükrözi minden fájdalom, amit érzek belül. Szétülde a remény, mi él bennem, hogy egyszer meglátja, hogy ki az, aki érte a világot is feladná. Miért van ez így? Miért nem válaszol? Miért érzem azt, hogy a csendje darabokra bont? Mindent odaadok, a lelkem, a szívem, de ő csak néz és nem érti, hogy mi van itt bennem. Írtam neki, hogy baba, ő meg beszíveszted lelkem szavai, nála nem keltetek, egyedül érzem magam, mintha csak árnyék lennék, pedig én a napfény vagyok, amit neki szánnék. Nézem a telefont és várom, hogy írd a csend az, ami belül minden nap kínot szúr. Mit tegyek még? Mit mondjak, hogy észre, hogy ő életem nélkül csak egy üres hely lenne? Ez nem csak szerelem, ez több annál, ez az érzés bennem, minden felgorcsol már. Néha úgy érzem, hogy túl sok vagyok neki, de basszus, ez vagyok én, és nem tudok kurrens lenni. Küzdök érte, hogy alvítok, de addig lehet bírni, hogy csendet kapok. Ha most elmondanám neki, hogy mit érzek, talán megérteni, hogy nélküle nincs élet, de én nem adom fel, én itt maradok. De még akkor is, ha a világ darabokra szakad, ott ő az egyet, amely küzdeni tudok, és ha kell a szívem vérét is neki adom. Miért van ez így? Miért nem válaszol? Miért érzem azt, hogy a csendje darabokra bont? Mindent odaadok, a lelkem, a szívem, de ő csak néz és nem érti, hogy mi van itt bennem. Ez az én történetem tele fájdalom, de a remény még él bennem, hogy egyszer majd meglátja, hogy ki az, aki mindig ott volt, és az, aki mindig érte harcolt.